Ez nem átlagos földrengés volt. Szerintem sem. Ez biztos, hogy a Crepitus lesz. Megvan a rengés központja? Igen. Azonnal oda kell mennünk. Nem tudom, de ha felébreszti George-ot, biztosan felgyújtja az egész dimenziót. Jól kimerült az előző vérjel használata miatt. Sejtettem, hogy hamarosan te is felbukkansz. Hallottam, megtudtad, hogy én küldtem a lapot Garynek, ami hozzásegített őt a győzelemhez. Szeretném, ha tudnád, hogy nem tartalak téged kevesebbre azért, mert te nem tudtad Esphagót legyőzni. Nem dőlök be a sajnálkozó szövegeidnek. Gary számtalanszor mások segítségével vált ilyen erős párbajozóvá. Én viszont végig csak magamra számíthattam. Tisztában vagyok vele, és azt is jól tudom, hogy már egyszer te magad is legyőzted őt. Gondolj bele, mekkora hatalmad lenne, ha a jelenlegi tudásod mellett valaki még támogatná is. Ez is csak egy újabb csalogató szöveg. Ennyi éven keresztül tojtál a fejemben. Most már ne gyere itt nekem az ajánlataiddal. Ha ennyi éven keresztül éledzetted magad, akkor gondolom nem okozna problémát neked az, hogy párbajban legyőzz. Szinte már zavaróan eltereli a gondolataim, hogy mi történt a Bella elleni párbajban. Hogy lehet, hogy most nem kezdett el vérezni a kezem, mint akkor? Mégis mi alapján jön elő ez az erő? És mi az a női hang, ami most már másodjára szólalt meg a kvázár használata után? Bármi is az oka ezeknek, biztos, hogy hamarosan valami szörnyűség fogja kezdetét venni. A dimenzióörök megindultak a bázisunk felé. Ez bíz csak rám, Cabeza. Komolyan azt hittétek, hogy elrejtőzhettek előlünk? Ugyan rejtőzködni. Pont, hogy az volt a cél, hogy előcsaljunk benneteket. Egyszer már úgyis menekülésre kényszerítettünk titeket. És ez ezúttal sem lesz másképp. Egy francokat! Az előző vezér gyáva volt, de én nem ő vagyok. Rendezzük le ezt a dolgot, mint férfi a férfival. Párbaj. Párbaj. Ismerem a mocskos trükkjeiteket, amikkel csak ti rendelkeztek. Meglátjuk, hogy most mire mentek vele. A mainface elején aktiválom a Pot of Extravagance-t. Banisolok 6-ot random az extrából, és húzok 2-t. Majd jöjjön az Unexpected. A pakliból megidézem speciálisan Weatherford. És most borulj térdre az időjárás hercegnőjel. Feláldozom, hogy megidézhessem Weather Painter Aurorát. Valóban szép szörny, de nem dobtam hátas tőle. Mivel normál idéztem, ezért a képességével kirakhatok a pakliból a Spell Trap zónába egy Snow Summon. Majd aktiválom a Double Summon. Így normálozhatok még egyszer. Lehívom Snow. Most komolyan Double Summon?
Ugyan ne nevettes már. Hát örülnék neki, hogyha nem pofáznál bele a körömbe. Na mindegy, Snow képességével kirakom a pakliból a Thundery Canvas-t. Snowy Canvas képessége miatt banisolhatom Snow, hogy a pakliból kézbe vegyek egy Weather Painter Thundert. A köröm végéhez érkeztem. De az igazi szenvedés még csak most kezdődik. Jöjjön Cabeza egyik legveszélyesebb aktivátora. Párbajon belül. Dimensional Fisher. Rohadék. Attól nem szabadulsz meg gyorsan, ha akkor nagy bajban leszel, Dan. És még szetelek egy lapot. És végeztem. A varázslapot jelentősen betesz nekem. Ez tény. De mivel az első számú körözött csapatból származol, így nem kell visszafognom magam ellened. A standby fézetben. Snow visszatér a banisba. Aktiválom az Aluros Darkness-t. Húzok 2-t, majd banisolom a kezemből DD Savant Copernicus-t. Aktiválom a Dark Contract with the Gate-et, amivel kézbe veszek a paklimból egy DD Savant Keplert. Őt normál idézem. Képességével kezembe veszem a paklimból a Dark Contract with the Swamp King-et. Állj! Aktiválom a csapdalapomat. The Weather Rainbow Canvas. A képessége miatt banisolhatom Snow-t, hogy a pakliból megidézzek a helyére egy Weather Painter Cloudot. Értem. Én viszont aktiválom a kereskedelmet, és fúziós idézést hajtok végre a pályán levő Kepler és a kezemben levő Abyss felületet felhasználva. Jelenj meg! DDD Oracle King D Arc. A pendulum zónámra helyezem DD Savant Newtont és DDD Doom King Armageddont. Ezeknek köszönhetően bármennyi szörnyet leidézhetek 5-ös és 9-es szint között. Pendulum idézés. Jelenj meg! DDD Rebel King Leonidas és DDD Chaos King Apocalypse. Lenyűgöző. Jól kitapasztaltad azt a mocskos paklit. Az Armageddon skála képessége miatt D-Arc kapni fog 800 támadópontot, és belépek a csatafázisba. D-Arc támadja Aurórát. A Thundery Canvas képessége miatt banisolhatom Aurórát, hogy visszaküldjem az extra pakliba a D-Arcot. Apocalypse, üsd le Cloudot. A maradék szörnyeimmel támadok direktbe. Párbaj. Megidézem meg a Phantom Beast erőt. Az ő képességével hozhatok egy 3-as szintű tokent a pályára, és így a token szintjei hozzáadódnak az övéhez. Aktiválom a One for One, így eldobom kezemből a Saberhawkot, de megidézhetem speciálisan Valbura. Aktiválom a Downbeat-et, vagyis feláldozom Tetherwolfot, hogy a pakliból megidézhessek egy ugyanolyan ellenű és típusú, de egy szinten alacsonyabb szörnyet. Jelenj meg, Látom, még mindig nem mondtál le a repülőidről. mivel ő egy 6-os szintű szörny, Valburan pedig egy 1-es szintű tuner, így összehangolható. Szinkroidézés! Jelenje meg Mecha Phantom Beast Concoruda! Mivel Valburan szinkroanyagként került a temetőbe, ezért kapok még egy token. Lefordítok egy lapot, és te jössz ki. Én jövök. Kidobok a temetőbe egy Cyber Dragont, és így megidézek egy Cyber Dragon Maxter. Aktiválom a képességét. Állj! Csapdalap! Dua Barrel Roll! Ha? Feláldozom mindkét tokenem, de megállítom a szörnyet képességét. Francba. Ez esetben szetelek egy szörnyet, és egy lapot hátra. Te jössz. Ilyen könnyen meg lehet fogni a paklit? Ne okos csalódás, Cornél. Micsoda tökéletes húzás! Az előző körben láthatod apád szinkron képességeit. Ehhez mit szólsz? Aktiválom az Axis Deception. Más lista. Mivel a pályámon lévő szörny 7-es szintű, így leívhatom a kezemből mellék hallgatót. És most tudod jó, hogy mi fog következni. A két szörnyet összefordítom. Felsőbbrendű idézés. Jelenj meg Mecha Phantom Beast Dracossack. Képességével leveszek alóla egy anyagot és kapok a pályára 2 tokent. Dracossack, üzd le a szörnyét! A szörnyem Cyber Larva volt. Így kapok egy másikat a pályára. Ha, látom, már csak védekezni tudsz ellenem. Próbálj meg átjutni a szörnyemen. Gyerünk! Én jövök. Felfedem a lefordított lapomat, Reckless Greed. Húzok 2 lapot, és így most 2 körig nem húzhatok.
Lássuk csak. Van egy Dark Hole a kezemben. Ha azt aktiválom, akkor a pályán a Dracoszakon kívül minden szörny elpusztul, mert a tokenek megvédik őt. Cyberlárva képessége viszont nem fog működni, mert nem csatában hagyja el a mezőt. Viszont, ha csak neki marad szörny, akkor... Aktiválom a Dark Hole-t! Micsoda? Dracoszak képessége miatt csak 2 token pusztul el, de így védtelen maradtál. Ó, ugyan! Tudhatnád, hogy az én paklimnak csak jó, hogyha az ellenfelemnek van szörnye, nekem pedig nincs. Megidézem Cyber Dragon Core. Képességével kezembe veszek egy Cyber Repellentet, amit aktiválok is. Visszakeverek a pakliba egy Cyber Dragont. Majd aktiválom a Machine Duplication. Mivel Cyber Dragon Core 500 ATK-nál kevesebb, és Cyber Dragon a mezőn, így megidézek mellé még 2 Cyber Dragon. Azt a mindenit! Ez gyönyörű kombó volt, fiam! Nincs szükségem az elismerésedre. Aktiválom a lapot, ami végez veled. Super Polymerization! Lenyűgöző! Felhasználom a pályámon lévő kort, az egyik Cyber Dragon és a tetérfeleden lévő géptípusú Dracoszekket. Fúziós idézés. Jelenj meg új társam, Cyber Eternity Dragon. Minden szörnyem eltüntetted a pályámról, de nincs elég támadópont a térfeleden ahhoz, hogy lenullázz. A nővérem után. A saját bőrödön tapasztalatod meg te is. Limited Removal. Így a szörnyeim össztámadó pontja 9300. Na milyen érzés? A luxus gépeid kevésnek bizonyultak ellene. A 2 szörnyemmel közvetlenül megtámadlak. Elhihetett, fiam, hogy nem hagytam magam. Tisztában voltam vele, hogy képes leszel legyőzni. Ne tagadd, hogy a lelked mélyén folyamatosan nekem akartál bizonyítani. Készítettem neked valamit. Egy új cyber felsőbbrendű lény. A paklit fúziós részét tökéletesen kimaxoltad. A felsőbbrendűidet csak kiegészítésnek használtad, de ezzel a lappal még hatalmasabb erőre tehetsz szert velük. Áruld el nekem őszintén. Biztos, hogy ez az egész nem csak azért van, mert a zsoldosoddá akarsz tenni? Cornél, az alkalmazottaim sem a zsoldosaim. És te nem egy haverom vagy, nem egy ismerősöm, és nem is egy alkalmazottam, hanem a fiam vagy. In your eyes you hide, still I see right through them deep inside. In the way that you stare, like there's no one else who quite comes